az egészség sokat. Legfontosabb. Előre! Okosan vigyázz, Truszik. Vigyázz magadra. Ez az, oldalt fogod. Az a színi. Úgy, Gyere, ügyes vagy, nézd meg. Jó! Ügyesen, óvatosan, gyerünk Zoli. Kapaszkodj oldal. Azaz, tovább. Oké. Gyere Zoli, gyere. Onnan már le tudtál ugrani tegnap. Ügyes, tovább. Azaz, szép volt! Gyere, Tamás, gyere! Gyere! Gyere, Tamás, gyere! Most már Húzzál bele. Gyere! Jó, megvan! Húzd magad, ügyes! Megvan, ügyesen! Óvatos labdás! Aha. Gyere, ne lassulj le! Játsz az oxigénnal, gyerünk, orron be, gyerünk! Alatta, másik pályás, már megy! Gyere, Tamás, gyere! Jó! Ez a mi pályán! Gyere! Na, gyere! Gyerünk, Tamás, gyerünk! Ez az! Már mehet, gyerünk, gyorsan! Gyerünk! Mozgás, ez az! Azt ott is segítsenek egymásnak, gyerünk, mehet! Gyerünk, Tamás, gyerünk! Tudsz! Menjél! Megyek! Gyere! Azaz! Gyere! Ó, bocsánat! Gyere! Gyerünk! Gyere! Már nem tudok úgy. Itt át kell esnem. Gyere! Úgy van. Tartunk, gyere! Jó lesz. Gyere, legyél ide. Úgy van. Azért Ugorj, nem gyere vissza! Te vagy, azt tök meg tudom. Te menj előre. Állj rá! Ez az. Gyorsan. Úgy van. Átmész rá. Tartsad a lábad. Gyerünk. Tartsd a lábad. Nyúlját. Gyere, lép rá! Úgy van. És most már Na. lépj rá. Ez az. Nem kell fosni. Gyerünk. Mehetsz. Gyerünk. Gyere! Gyere már! Ide! Most Tomi, menj már!
Gyerünk Tamás, gyerünk. Gyerünk Eszem! Menjél már, hé! Gyerünk Tamás, gyerünk. Menj! Menj! Nekem kell lesz! Hol vagy? Menj már! Gyerünk Szabos, menjél, most már nincs senki. Már ne tudok. Menjél sor. Gyerünk Tamás, gyerünk. Hallod? Azért volt van szólja már nekünk. Gyerünk, Tomi! Menjél! Vagyok. Gyerünk. Csináld. Gyerünk Tamás, gyerünk a végén. Menjél, kergettem. Gyere! Vagy pedig úgy beállsz, hogy be 4 kis.